Az Elios 2009-es indulása után néhány év alatt több milliárdos forgalmú vállalat lett. Főként azért, mert sorra nyerték az állami, Európai Unió által finanszírozott projekteket. A cég egyik tulajdonosa 2015-ig Orbán Viktor veje, Tiborcz István volt. A cég a 2010-es években tucatnyi magyar városban végezhette el a közvilágítás korszerűsítését. Papíron. Ugyanis az általános tapasztalat az volt, hogy a projektek végén az utcák jóval sötétebbek lettek, mint előtte voltak. Így jártak többek között Vác, Siófok és Hódmezővásárhely lakosai is. A cég által megnyert közbeszerzések közül többet olyan cég készített elő, melynek tulajdonosa Hamar Endre, Tiborcz István üzlettársa, egy időben az Elios résztulajdonosa volt. Egy hangfelvétel szerint előfordult olyan is, hogy az Elios már másfél évvel azelőtt feltűnt egy nagyértékű projektben, hogy az arról szóló pályázatot egyáltalán kiírták volna. 2014-ben feljelentették a céget, a későbbi nyomozás viszont nem talált bűncselekményre utaló nyomot, ezért 2 évvel később lezárták azt. Mivel a korszerűsítés jelentős EU támogatással történt, vizsgálatot indított az OLAF, az Európai Unió csalásellenes szervezete is. 35 közvilágítási korszerűsítési projektet néztek át, ebből 17-nél úgy találták, hogy szervezett csalási mechanizmust építettek ki a pályázatok kiírásánál. Megállapították, hogy a 2012-es pályázatokat úgy írták ki, hogy a feltételeknek csak az Elios vagy a konzorciuma feleljen meg. Az OLAF ajánlásai alapján nyomozás indult, de a magyar rendőrség bűncselekmény hiányában ezt a nyomozást is megszüntette. A szervezet viszont 44 millió euró, azaz több mint 13 milliárd forintnyi uniós támogatás megvonását javasolta az Elios gyanús közbeszerzései miatt. Erre végül nem került sor, ugyanis a magyar állam, hogy elkerülje a miniszterelnök személyéhez kötődő korrupciós botrányt, el sem küldte a számlákat az EU-nak. Így végül a magyar adófizetők állták a számlát, és a csalásokán semmilyen hatóság nem keresett felelősöket.